Hát szeretettel üdvözlök mindenkit. Szépítőként vagyok itt, mint kozmetikus, és lélek építőként, szépítőként. Ez időrendi sorrendben az alap végzettségem, az a tanítói diploma volt, ami ilyen posztgraduális lehetőségeket adott aztán nekem, hogy egy individuálpszichológiai kiképzésen vehessek részt. Később a mentálhigiénikus szakot végeztem el itt a Kossuth Lajos Tudományegyetemen, és aztán az ezt követő időszakban pedig a neurolingvisztikus programozásban mélyedtem el a mester szintig. És hát az ilyen tanulmányaim során annak idején volt nagy slágere a Repülőknek, Geszti Péter énekelte, hogy bőröd börtönében életfogytig leszel elítélt, és ez engem nagyon szíven ütött, mert hogy tapasztaltam ezt a gyakorlati munkám során, hogy bizony nagyon sok ember érzi ezt így, hogy egy olyan testbe van zárva, és olyan testbe kénytelen élni, amivel ő nem tud olyan módon azonosulni, és most én nem az identitás zavarokról beszélek, hanem arról az esztétikai problémáról, amivel szenved, és nem tud vele megküzdeni, és nem azt tükrözi önmagáról, mint amit szeretne, illetve hogy nem tudja igazán megmutatni, hogy ki ő valójában, és az első benyomás nem sikerül, és aztán folyamatosan szorongóvá válik, és kisebb értékűség érzése van a külső esztétikai problémái miatt. Úgyhogy gyakorlatilag ezt hívta életre az Animi Lélek kozmetikát, amiben az eddigi közel 20 éves szakmai gyakorlatom, tapasztalatom van benne. Nagyon, nagyon korán felismertem azt, hogy a hagyományos kozmetikai munka felállás az egy tipikus pszichoanalitikus helyzet. Ugyanúgy működünk, a vendég, illetve a páciens mögött ülünk vagy állunk, mint ahogy Freud tette ezt a híres pamlagján. És hát természetesen ez ad egy olyan kitárulkozó helyzetet, maga a póz adja azt, hogy mint az állatvilágban, ha hátukra fekszenek, megadják magukat az állatok is. Tehát, hogy egy ilyen közegben sokkal könnyebben megnyílnak az emberek, és ez nem feltétlenül a kozmetikus személyének szól, hanem ennek a helyzetnek, és ezzel a helyzettel tudni kell bánni, élni, és nem visszaélni vele. A másik dolog pedig, amivel összefüggést találtam a két szakma között, ez az, hogy ugyanabból a csirahámból fejlődött ki a bőr is, mint az idegrendszer, az ektodermából. Úgyhogy az én felfogásom szerint olyan, mintha egyfajta kifordított idegrendszerbe járnánk. És minden látszik a bőrön. Szoktuk így viccesen mondani a vendégeimnek, mert hogy a nagyító alatt mindent látok, ami volt, ami van és ami lesz. Mert hogy a bőr egyébként is egy nagyon, nagyon izgalmas időutazás, tehát az elszarusodás folyamata 28 nap. Tehát mindaz, amit a bőr felszínén látunk, az 28 nappal, illetve az előtti folyamatoknak a megjelenített, láthatóvá vált része. Meg is figyeltem azt is, hogy azok az emberkék, akik nehezen tudnak elengedni, azoknak ebben az elszarusodási folyamatában is van egyfajta pici lassabb periódus.